Sziasztok, én Csenge vagyok, és ez az első 5. évaddal kapcsolatos videónk, amiben a ma megjelenő rövid kis előzetesre fogunk reagálni néhányan. Közeledik az 5. évad. Sziasztok, Kriszti vagyok. A magyar kiválasztottak The Chosen csoportból, és nemrég néztem meg én is az előzetest, és arra gondoltam, hogy elmondom nektek, hogy nekem mik a tapasztalataim. Igen, egy ilyen nagyon fancy háttérrel fogok most beszélni a Chosen 5. évadának bemutatójáról. Ennek lesz majd szerintem évelején egy hosszabb változata, ami a trailer, az szokott lenni ilyen 3 perces körülbelül, viszont már most megjelent egy teaser, ami 1-2 percet foglal magában, és úgy gondoltuk néhányan, hogy erre fogunk reagálni, elmondjuk róla a véleményünket. A 2., 3. és 4. évadnak a traileréből mindig egyedül csináltam reakcióvideókat, viszont most, hogy már ennyire kinőtte magát a magyar közösség, többen fogunk reagálni az 5. évadnak a rövid előzetesére, úgyhogy ha érdekel titeket ez a videó, érdekel titeket a reakciónk, vagy hogy mi a véleményünk róla, mire számíthatunk az 5. évaddal kapcsolatosan, akkor tartsatok velünk! De sziasztok, itt vagyok a szokásos Chosen pólómban, és most kezdődik a premiere. Nézzük a trailert! Listen carefully, because I'm going to tell you what is about to happen. This is my Father's word. Oh, let me never forget that though the wrong seems off so strong, The hour is coming. it is the ruler yet. Igen, ahogy gondoltam is, a teaser az tényleg ilyen nagyon rövid bemutató, ez pár másodperccel több, mint 1 perc, és mégis nagyon mély érzelmeket látunk az arcokon, kezdve csak onnan, hogy ahogy itt megjelennek a tanítványok az utolsó vacsoránál. Sűrűsödik a levegő, felgyorsulnak az események, és hogyha csukott szemmel hallgattátok, akkor már csak az instrumentális zenéből is lehet arra következtetni, hogy valami olyan következik, valami olyan jön, ami még nem volt. Ki megnézte az előzetest, az látta, hogy ugye, ahol múltkor abba hagytuk, most ott folytatjuk, hogy Jézus bevonul Jeruzsálembe, nagy pálmafákkal üdvözlik Jézust, és őt mint királyt fogadják. Aztán az események felpörögnek, és ugye villanásokat láthatunk csak, villanásokat az évadból. A Chosen 5. évadának előzetese számomra egyszerre volt keserű és édes. És mindegyikőknek az arca vagy komoly, vagy szomorú, vagy kétségbe eső, és ezt láthatjuk az arcukon, ami már önmagában egy megrendítő pillanat, hiszen az utolsó vacsora, tehát onnan már lehet sejteni, nem is az, hogy sejteni, hanem tudni, hogy közel van a keresztre feszítés. Itt szépen lassan megy a kamera körbe, és láthatjuk, ahogy a tanítványok néznek. Van, aki aggódva, mintha már sejtené, és van, aki elég érdeklődően, mind aki egy kicsit nem érti, vagy nem akarja megérteni, hogy pontosan mire gondol Jézus. Az édes része az volt, hogy végre láthattam Jézust, amint ostorral kikergeti a templom udvarában lévő városokat. Ez a jelenet engem mindig abban erősít meg, és amikor olvasom ezt a Bibliában, akkor is, hogy igenis van az, amikor a szeretetnek indulatban kell megnyilvánulnia. A húsvét ünnepe következett, és ezt a törvényt Jézus is be akarta tartani, és szó szerint így felkapaszkodtak a dombon lévő városba, ugye ezt írja az ige is, ahol a város szélén a templom állt,
és első útja Jézusnak ide vezetett. És az a jelenet is benne van, amikor Jézus megtisztítja a templomot, most a Lukácsnál nyitottam ki a Bibliát, szóval a Lukács evangéliumában a 19. fejezetben található meg ez, a történet, a 45. verszaktól a 48-ig, és a templomba kiűzte azokat, akik eladtak és vettek, mert azt mondta Jézus, hogy az én házam az imádságnak háza, és ez is nagyon megrendítő, meg hogy látjuk Jézust mérgesen. Szerintem ott ugye elég kemény jelenet lesz, tehát ahogyan ott a bevillanásban egyet ordít Jézus, ott azért megmutatja, hogy ő nem csak jámbor tud lenni, hanem igen, meg fogjuk ismerni egy másik arcát is, ahogy szerintem az egész évadban meg fogjuk ismerni egy olyan arcát, amit még eddig nem láttunk. És hogyha igazságtalanságot látunk, akkor igenis fogni kell úgymond az ostort. De egyszer láttam egy oldalon azt az idézetet, és ez nagyon tetszett, hogy hamis szeretet az, ami nem képes kötelekből ostort vonni, szóval, hogy Jézus ezt is szeretetből tette. Mindezt így látva Jézus nem magával a vásárral volt a baj, azzal, ahol a vásár történt, azon a helyszínen. Legelőször az állatokat a gazdáikkal űzte el, és aztán a pénzt lesöpörte az asztalokról, az asztalokat ezután felborította, a pénzváltókat is elutasította, és elküldte a galambárust is. Én úgy gondolom, hogy itt aztán tényleg lesz minden. Ez már nem az a vicces évad lesz, szerintem, amit eddig láttunk. Nem azt a derűs Jézus fogjuk látni, például amikor bevonul ugye Szamár háton, ott is úgy közelítenek az arcára, és ott lehet látni az aggodalmat, mert ő már nyilván tudni fogja, hogy mi fog ezután történni. A teaserből még azt is kiemelném, amikor láthatjuk egymást mellett Júdást és Smuelt. A 4. évadban láthattuk, hogy már Júdás a rossz irány felé halad, és Smuel is hátrahagyta Jézust. Szerintem ebben az évadban lesz benne az is, hogy Júdás elárulja Jézust, ami megint csak nagyon szívszorító pillanat. A másik dolog pedig az, hogy keserű azért volt számomra ez a bemutató, mert itt már egyértelmű, hogy ez az évad Jézus szenvedéséről, az azt megelőző eseményekről fog szólni. Szóval ez semmi esetre sem egy örömtelinek tűnő dolog, amit végig kell nézni, ugyanakkor mégis kell, hogy ez megtörténjen, kell, hogy ezt lássuk, kell, hogy ezzel szembesüljünk. Ez a történet része volt, ez Jézus életének nagyon-nagyon kiemelkedő része volt. Gondolhatjuk, hogy utána, amikor az írástudók, farizeusok oda mentek hozzá, megkeresték, vajon milyen hatalommal lehet ő felruházva, és kitől jött ez a valaki, nyilván a személy azonosságára voltak kíváncsiak. Úgy zárul ez a kis részlet, amit kaptunk most, hogy itt az idő, hogy eljött az idő. Sajnos igen, közeledünk a végéhez. És amikor Jézus itt nézi a sokaságot, be van fedve, a feje és szomorúan néz ki. Hát, kemény lesz ez az évad. Pedig a java még csak most jön, de ez is már eléggé belemegy a szenvedésébe, amit Jézus mond a tanítványoknak az utolsó vacsoránál. Szerintem maga az egész jelenet nagyon kemény lesz. Hiszen Jézus itt mondja el nekik, hogy mi fog történni, hogy valaki el fogja árulni, meg itt köti meg velük az új szövetséget, szóval hát várom, de egyben én is úgy vagyok, hogy fú. Úgyhogy én mindennel együtt, bármennyire is ijesztő, bármennyire is szomorú, hogy mivel fogunk szembesülni a sorozatban, én nagyon-nagyon várom az 5. évadot. Na, de ezt majd megtudjuk az 5. évadból. Sziasztok! És akkor kíváncsian várjuk a következő részletet, vagy morzsát, amit megkaphatunk az évadból. Sziasztok! Remélem, hogy ti is várjátok, és hamarosan találkozunk a következő videóban. Legyen szép napotok, és köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!